Pusztor Péter, gratulálok, az osztrák körversenyen előtt igen jó formát mutattál. Néhány szóban elmesélnéd, hogy mi történt a versenyen? Hát kemény nap volt nagyon a szél miatt, aminek nagyon örülök, hogy szél volt, hiszen nekem ez volt az egyetlen esélyem jó helyezést elérni. Az utenszilnó csapata végig próbált erős tempót menni, és hát haladtak is, többször volt elmenés, de szerencsére mindig fölértünk, mindig volt, aki dolgozna, nagyon sokat segített nekem Kis Gergő és Víg Zoli, úgyhogy nagyon köszönöm nekik. És a végén pedig 3 körrel a vége, ez a 4-el a vége előtt a szélbe leugrottam a szélre. Olyan 6-8-an maradtunk elől, és onnan eléptem egyedül, 2,5 a vége előtt. Ért Krisztián és Zsolt, akkor 3-an összedolgozva mentünk, Zsolt az nem igazán akart vezetgetni, csak lassan eléggé. Majd fölért Rózsa Balázs és Fejes Gabi, és utána újra próbálkoztam, hiszen tudtam, hogy az egyetlen esélyem, sprinten nincs esélyem. Sikerült Balázsral ellépnem. Hát is sprinten tudtam, hogy gyorsabb, ezért megpróbáltam leszakítani még 1,5-2-vel a vége előtt. Majdnem sikerült, de sajnos nem, és a sprinten pedig kikerült. De én örülök, tehát azt hiszem, hogy amit lehetett, kihoztam belőle. Következik talán életed legnehezebb versenye, az osztrák körverseny. Hogy érzed magad? És mit gondolsz, hogy végig tudsz menni egy ilyen kiemelt kategóriás körversenyen? Hát én igazából nem úgy indulok, hogy végig tudok-e menni, hanem eredményt szeretnék elérni. Úgy gondolom, hogyha tényleg továbbra is így alakul a formám, ahogy alakul, akkor én azért egy top 20-as összetettbeli helyezésre számítok, és a csapatom az 100%-osan mellettem áll ebben. Köszönöm szépen!